közelmúltat tekintjük, akkor pozitívan várhatják a mérkőzést a debreceniek. Azzal viszont azért meg kell barátkozniuk, hogy a bajnokság egyik legnagyobb esélyese, talán legerősebb csapatai közül az egyik, a Brassó érkezett ide most Debrecenbe. Elhozzák a bulit a hazai, a Kloz. Valhár szerzi meg debreceni harmadban. A középre, ó, akkor a helyzet, gól! A kipattanót sikerül beütni a vendégeknek 3 perccel a második harmad vége előtt. Corné lesz a gólszerző szerintem, Van Wormer vezeti a sort, akkor lehet nem is Corné, de Corné, nem, Van Wormer. Dübő oldja meg jól. Corné. Láb között, ott a kipattanó! És ott a második találat, Valhárzs. 2 perc alatt kap 2-t a Deac, Valhárzs pedig akárcsak a DVTK ellen, ezúttal is beköszön. Etényi, üres a kapu, gól! Hát teljesen szétszincálták a Deac védelmét, és mondtam itt ugye, hogy jó lenne jól kezdeni a záró felvonást, és esetleg közelebb zárkózni a Brassóhoz. Ezzel szemben Van Wormer úgy dönt, hogy inkább növeljék a vendégek az előnyüket. Passziev. Egymást zavarják megint Smirnoffal. Megfüggesztők ezek a hibák. Smirnoff ügyesen, egysel, kétsel, micsoda játék, be kéne lőni! Micsoda játék, még egyszer mondom, Molnár! Megvan a szépítő gól! Fantasztikus ellenakció, egy picit a Brassó védelme most ehhez asszisztált, mert Molnár tőlük tudta a védőktől megszerezni a korongot. A meccs összképét tekintve jobb volt a Brassó ezen az estén, mint a Deac. A következő találkozó a hazaiak szempontjából majd kedden lesz a Gyergyó ellen, a címvédő érkezik, tehát akkor is várjuk Önöket nagy szeretettel. Most operatőr kollégám nevében búcsúzom, mindenkinek szép hétvégét kívánok, a viszontlátásra!